Kérem, tekintsék meg ünnepi műsorunkat. Szíved talpalatnyi földje a hazának címmel. Az isaszegi Damjanics János általános iskola 3. A, 3. B és 4. B osztályos tanulóinak előadásában. Szaladj, ha akarod látni, fuss! Kitört a fák forradalma, szavala számított március, jég király nincse a karna. Március, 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 lángok a barackfahádon, láng lobogó, lila láng, fiú, dobjuk rá a nagy kabádon. Vannak napok, melyek nem szállnak el, de az idők végéig megmaradnak. Mint csillagok ragyognak boldogan, s fényszornak minden születő tavasznak. Játszunk! Játszunk ma iskolát, életet, versbe, dalba, mozdulatokba formázott üzeneteket, álmokról, Európáról, Magyarországról, forradalomról, múltunkról, jelenünkről. Minden évszaknak vannak ünnepei. A mai ünnep már a tavaszé. Minden tavasz az új élet ígéretét hozza, a természet újjászületését. De az ember számára valami mást is. Az ember számára új reményt hoz a tavasz. Annak a reményét, hogy valami szebb jön, valami jobb jön, valami megváltozik. Minden ünnepnek vannak hangjai. A mai ünnepé fiatal férfiak és nők hangja. Március ifjaké és nőké. Minden ünnepnek vannak színei. A mai ünnepé a piros, a fehér és a zöld. A magyar nemzet színei. Minden ünnepnek vannak jelképei. A mai ünnep jelképe a kokárda. Nektek mit jelent az ünnep? Az ünnepet azt nagyon szeretem. Régen, amikor még nem jártam iskolába, az óvónéni csinált nekem zászlót, anya meg kokárdát. A legszebb blúzon vettem fel, amelyiken olyan nagy fodor van. Apu megengedte, hogy olyan gyorsan fussak a zászlóval, amilyen gyorsan csak tudok. Nagyon jó volt. Az én anyukám is szereti az ünnepeket, azt mondja, hogy ilyenkor minden olyan más, olyan mosolygós. Az apukám nem nagyon szereti az ünnepet, azt mondja, hogy nem bírja ezt a nagy felhajtást. De tavaly, amikor a Szoborhegyen voltunk, és mindenki együtt énekelt, akkor az apukám erősebben szorította a kezem, és ő is énekelt. Játszunk történelmet! Sorsot rendelt, szerelmes éjszakákat, és a jövő megfogadt. Szarvast küldött fiainak, kik országot találtak. Az Úr sorsot rendelt, legyenek nagy királyok, gyarapodjanak a népek, kike földön megszületnek, mint mezőn vadvirágok. Az Úr sorsot rendelt, hívegyen ez az ország, szeressék, mint egymás, itt az altatót, a bölcsőnél, más-más nyelven mondják. Az Úr sorsot rendelt, tudósok születtek, tekintetük messze révet, áldást hoztak, csodákat, így lettek földi szentek. Mi jut eszetekbe 1848-ról? Forradalom, március 15. És mi a forradalom? A forradalom az egy hangos kiáltás. A forradalom olyan, mint egy nagyon hangos kiáltás. Olyan, mint a szél zúgása, vagy a tenger mormolása, ahogy a viharban egyre erősödik. Szolgaságunk idejében minden ember csak beszél. Mi valánk a legelsők, kik tenni mertünk a honért. Mi emeltük fel először a cselekvés zászlaját, mi riasztuk fel zajunkkal nagy álmából a hazát. Minden évben megünnepeljük március 15-én. Fertőzzük a nemzeti színű kokárdát, és az 1848-as forradalom és szabadságharc hősöire emlékezünk. Thank you.
szebb tornyod ér. Szabadság lesz a tornyod, ne félj, haram, ne félj. Add hát kölcsön nyelvet, dörgéssel beszél. Sárból születik majd tudós és álmodó. Vasvári Pál és Irin József, akik el tudták mondani, mit kíván a magyar nemzet. A sajtó szabadságát, törvény előtti egyenlőséget, nemzeti őrsereget, közös teherviselést, kívánjuk a politikai foglyok szabadon bocsátását, Erdélynek Magyarországgal való egyesülését. A magyar nép megint szép lesz, méltó a régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A mi forradalmunk az egy nagyon hangos kiáltás volt. Hangos kiáltásunk Bécsig hallatszott. Az uralkodó is meghallotta, megrettent tőle. Mindenbe beleegyezett, és minden követelést aláírt. Zöldülnek már a nyárfák, háromszínű kokárdák, piros tollak virítanak, tavasz készül, szabadság! Gyerekes dolog, elmossa az eső, mondták sokan március 15-éről, s a gyerekes dologból történelem lett, melynek emlékét századok sem fogják elmosni.
Élj úgy, hogy nem feledett szíved talpalatnyi földje a hazának. Talpra magyar, híja haza, itt az idő, most van soha. Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ez az ország, a te hazád. Van egy emlék, van egy kép, három színről, ami tiéd. Széles völgyön, folyókon át, ez az ország, a te hazád. Amen.